Szervusz, Robász Kolbász vagyok, és ebben a mai videóban egy challenge-et fogunk megcsinálni, ahol minél több fekvőtámaszt kell megcsinálnom 1 perc alatt. Na hát kezdjük is. Jó. Vége? Uh-huh. Hát 37 darab sikerült. Nem sikerült annyira jól. Hát, ez van. Lehetett volna jobb is. Ennyi volt a videó. Iratkozzatok fel. Lájkoljátok a videót. Én Robász Kolbász voltam. Sziasztok!